Ma estétől 8 napon át a fény csodájára és a szírgörögök uralmát megtörő diadalra emlékezünk. Egy maroknyi zsidó, a makabeusok győzelmet arattak a túlerőben lévő hellének felett, és még egy csodát is átéltek. A bálványokkal és több istenhívő szertartásokkal meggyalázott szentélyt újra felavatták, és a hétágú menórán meggyújtott egy napra elegendő szent olaj végül 8 napig égett. 7. Az a menóra. Vagy 8. És mi a helyzet a 9-szel? Nekünk 8. Legalábbis Hanukakor. Plusz egy láng, a Shamesz, a szolgaláng, amelyel minden egyes nap egyel több lángot gyújtunk a Hanukián. Ezzel lesz 9. Jobbról-balra növekednek a lángok a napok múlásával, de balról gyújtjuk őket, mert először az újat tiszteljük meg. A hanukai lámpás bármiből és bárhogyan elkészíthető. Erre különböző példákat találhatunk. Panni? Rögtön két megszokottól eltérő darabot is mutatok Eszter, amelyek ráadásul egymástól is nagyon különböznek. A hanukia nagyon sokféle anyagból készülhet. Mivel meglepően kevés vallási előírást találunk rájuk vonatkozóan, azok viszont megengedőek és érdekesek. Gyűjteményünk különleges darabja ez a 19. századi lengyel hanukia. Igazi újrahasznosított tárgy, lyukacsos hátlemeze részbolettek gyártási maradéka, melyre utólag illesztették rá Napóleon apró mellszobrát. A megengedő szemléletmódnak, illetve a dizájn forradalmának köszönhetően napjainkra már természetessé vált, hogy a zsidó hétköznapokban is megjelentek az egyre modernebb vallási tárgyak. Annak ellenére, hogy az 8D's design Koreánból készült gyertyatartójának formavilága teljesen rendhagyó, semmilyen vallási előírásban nem ütközik, mivel a gyertyák itt egy szintben vannak.